My dear ladies and gentlemen, first of all, thank you very much for joining this exclusive call. Jó estét kívánok mindenkinek, hölgyeim és uraim! Először is szeretnék köszönteni mindenkit, és megköszönni, hogy ezt az exkluzív hívást elfogadtátok, és részt vesztek rajta. Sziasztok, hogy vagytok? First of all, I think, Gabriela, we will not need you anymore soon in the near future. Azt mondta, hogy lehetséges, hogy a következő alkalomra már olyan jól fog beszélni, hogy nincs szüksége a tolmácsolásra. Sziasztok, hogy vagytok? Okay, first of all, I welcome everyone. Good morning to Latin America, good afternoon, the East Coast, and of course, good evening to the entire Europe. Today on this call, I am not alone to answer to all of your questions. Jó reggelt kívánok Latin Amerikának, szép napot kívánok a keleti partnak, onnan is vannak vendégeink, és szép estét kívánok a teljes európai csapatnak. A mai híváson nem vagyok egyedül, természetesen van egy vendég velem, hogy minden kérdésetekre választ tudjunk adni. With us on the call for the translation, of course, Gabriela, Mr. Standa, Olivia, she's taking care for the Spanish translation. So once again, we are going in multiple language with today's update call. Természetesen a mai hívást is több nyelvre fordítjuk a háttérben. Olivia kolléganőm a spanyol nyelvűeknek fordítja, és Standa pedig a cseh és a szlovák kollégáknak, úgyhogy természetesen nagyon sokan tudják hallgatni a mai hívást. Now, ladies and gentlemen, first of all, in behalf of Mavi, I apologize because we didn't have that kind of private calls for the past, 8, even 12 weeks. However, on a weekly basis, we are having weekly calls with majority of our partners with the latest news and updates. Először is a teljes Mavi nevében szeretnék elnézést kérni, hogy az elmúlt közel 3 hónapban nem voltak ilyen privát hívásaink, de ugye hetente vannak a vállalati hívások, hogy minden információt el tudjunk juttatni hozzátok. The proposal from some of the leaders, they were, we can have that kind of call every 4 to 6 weeks. That means you will have all the insights, all the developments, what is happening with Mavi Global, and even more important, all our partners. A vezetőknek az volt a javaslata, hogy innentől kezdve 5-6 hetente legyen ilyen privát csapathívásunk annak érdekében, hogy minden olyan infót át tudjunk adni, amik belső fontos információk a Mavi közösség kapcsán, és természetesen a partnereink előrehaladásai kapcsán. Ladies and gentlemen, today's chat is open. You can send some hearts, thumbs ups, thumbs downs, at least to see who is today active with us in order to get all the answers, what is happening with all our partners. Type 555, type hearts, type... Hölgyeim és uraim, nyitva van most még a chat, úgyhogy néhány szívecske és jel jól esne, hogyha küldenétek, hogy örültök, hogy lássam, hogy itt vagytok, aktívak vagytok, és hogy örültök a mai hívásnak. 5-ösöket is lehet küldeni, szívecskéket is, ami jól esik, és aztán utána megkérek szépen mindenkit, hogy ne írogassatok, majd a végén, amikor eljön. Látom, itt vagytok, everybody's happy. Everybody's happy, we are getting hearts. Once again, after today's call, you will have the clarification, what is going on with all our partners, why we have the technical delays, and even more important, where the boat, Mavi Global, and even more important, where the other boats, FlipMe, FinUp, Ultron Foundation, they are going in the upcoming months. Természetesen a hívás végére teljesen tisztán fogjátok látni és érteni, hogy miért voltak a csúszások, milyen technikai dolgok voltak a háttérben, és ennél is fontosabb, hogy merre tart a hajó, a Mavi hajója, és együtt véve a különböző partnereinknek a hajója milyen irányba tart. Now, on today's call, I surround myself with multiple translators. Even more important, on this call, I invited the gentleman who is the key communication between Mavi Global and all our partners. Why? Because he's making sure that all these different kind of teams can communicate with each other and they can solve all the challenges together.
Rengeteg ugye tolmács is körülvesz engem ebben a pillanatban, hogy át tudjuk adni az információt, de ami még ennél is fontosabb, az az úriember is részt vesz a híváson, aki a kulcs kommunikátor, kapcsolattartó a projekten belül a Mavi és az összes partner és az összes fejlesztői csapat között annak érdekében, hogy ezek egymással tudjanak megfelelően kapcsolatot tartani, és minden működni tudjon. Now, ladies and gentlemen, I see some questions in the chat. I received the most important questions already yesterday. I will answer everything, but let's give one big applause to Mr. Matthias Tor, the gentleman who is making sure that that we are having the card and that he's the key communicator when we are speaking about different kind of teams, either FlipMe, FinUp, Ultron Foundation, and so on. So let's give 555 at least for our Üdvözöljetek még egy utolsó chat üzenettel Matthiást, ugye, aki a fejlesztési vezetőnk, akinek köszönhetitek a kártyákat is a FlipMe-n belül, de természetesen az összes projekttel ő a kulcs kapcsolattartó, akik különböző technológiákat hoztak ide a közösségnek, úgyhogy köszöntsük nagyon nagy szeretettel, és utána arra szeretnék mindenkit kérni, hogy a végéig ne írogassatok, mert nagyon zavaró, minden kérdést megkaptunk előre, úgyhogy válaszolni fogunk. Welcome, Matthias! Hello, good evening, good afternoon, good morning. I don't know whichever time zone you are in. Thank you very much, Matthias. Gabriela, then I will continue. I apologize. No worries, nagy szeretettel üdvözöl Matthiást is, teljesen mindegy, hogy kim a világ milyen táján van, a megfelelő napszaknak, ugye megfelelő köszöntéssel. Okay, so first of all, Matthias, once again, thank you very much for joining. A lot of questions, it's connected to the technical stuff. The first question is NFT transfers struggle. This is very, very, how I can say, wide question, wide open question. But can you please explain how individuals can now transfer the NFTs and why all these struggles were in the past? Az elsődleges kérdés ugye azzal fogjuk kezdeni, hogy egy fő kérdés jött, ami egy nagyon tág téma, hogy az NFT áthelyezés, kihelyezés akadozik, és szeretnénk megkérdezni technikai szempontból, hogy megértse mindenki, Matthiást, hogy mi van a háttérben, mi történik, és miért vannak az elakadások, és hogy lesz ez megoldva. So usually they say, never ask an engineer a question how something works, because he will answer you. Általában azt mondják, hogy egy mérnököt rohadtul ne kérdezz meg arról, hogy hogyan működik valami, mert beleestek abba a hibába, hogy valóban válaszolni fog. So basically, we have to understand that what we are connecting together is actually blockchain as one thing. So this is layer one structure of blockchain, and all of the meta information that comes with this blockchain. So these are our NFTs. And with this, I will say we never had a problem with the blockchain itself. However, the showing and the connecting of the NFTs, so the meta data of these NFTs was a little bit of a more challenge. Tehát ugye először is azt kell megérteni, hogy jelen pillanatban két nagyon fontos részt kapcsolunk össze, magát a blokkláncot és a metadatát, ugye az információt ezekről az NFT-kről gyakorlatilag, és ugye a blokklánccal soha nem volt probléma természetesen, eddig nem találkoztunk semmilyen jellegű problémával, ugyanakkor ami kihívást jelentett és megjelent, maga az adatnak a láthatósága, tehát itt lett egy kis elakadás. And of course, the easiest way how to bridge this communication was with our own development team. So basically, whenever we have, so the connection between FlipMe wallet, the connection between, so FlipMe wallet and Ultron blockchain was the easiest because on the both sides we have the in-house, I will call it development. So basically, right now, I would suggest everybody to actually use FlipMe wallet to have
access to the staking and to all of the other NFTs on Ultron blockchain. Tehát először is ugye ahhoz, hogy megtaláljuk a megoldást, megnéztük, hogy az Ultron blokkláncát és a FlipMe-t magát hogyan tudjuk összekapcsolni, és ahhoz, hogy áthidaljuk ezt az előbb említett problémát, hogy maga a megjelenítés is működőképes legyen, az volt a legegyszerűbb és kézenfekvőbb megoldás, hogy a saját fejlesztői csoportokat használjuk, és ezért, amit dolgoztunk már nagyon régóta, maga a FlipMe és az Ultron blokkláncának az összekapcsolása, ez az, ami gördülékenyen tud működni, ezért mindenkit ebben a pillanatban arra szeretnék ösztönözni, hogy a FlipMe-t használja az NFT kihelyezésére elsődlegesen. Of course, we don't have that close connection to, for example, MetaMask or Trust Wallet. That's why it's impossible to connect it in the same way and to make the same let's say simplicity of user usage, so to speak. So the best way what we can connect is actually on FlipMe, and that's why I suggest to everybody that they just download or withdraw, maybe even import their wallet to FlipMe wallet. They can have the same wallet on MetaMask, or they can have the same wallet on FlipMe and use it on both interfaces, whatever function they need. És természetesen a MetaMask-kal önmagával, blokklánccal nincs olyan közeli kapcsolatunk, tehát ezért sokkal nehezebb áthidalni ezt a problémát, hogy velük is úgy tudjunk kommunikálni, mint a belső fejlesztésű tárcával, magával a FlipMe-vel, de elsősorban akkor megoldásként azt szeretném javasolni, hogy ez áthidalható legyen, hogy tudjátok, hogy mivel Ultron blokkláncra kell kihelyezni ezt az egészet, a MetaMaskba is Ultron fiókot kell nyitnod, ezért érdemes lenne, hogy legyen letöltve a FlipMe is, és hogyha MetaMaskba raktad át, akkor azt az Ultronos tárcát importáld át a FlipMe-be, és ott nagyon jól fogod tudni látni, és a FlipMe-ben is ott van az a tárcacím importálható a MetaMaskba, tehát mind a két felületen fogod tudni látni. Ladies and gentlemen, if I may just add something on top of it. Hölgyeim és uraim, szeretnék, hogyha megengeditek, hozzáadni ehhez valamit. If you withdraw your NFTs straight to your MetaMask, you need to use the platform, you need to use the interface that it will display your NFTs, on this website. And from this website, you can manage it. Tehát nagyon szeretném kihangsúlyozni, hogy azok, akik a MetaMaskra helyezik ki az NFT-üket, megtették, vagy így döntenek valamiért, hogy oda szeretnék kihelyezni, akkor nagyon fontos, hogy ott annak ellenére, hogy kihelyezed, önmagában a MetaMaskon nem fogod látni, ezért fontos ezzel a weboldallal összekapcsolni, kérlek jegyezzétek le, és majd el fogjuk, már többször bemutattuk, de küldeni a csapatokba is. Ezzel össze kell kapcsolni a MetaMaskot, és ez az Ultronnak a weboldala, erre fejlesztett felület, ez fogja magát a megjelenítést ellátni. I'm sending this link to the chat. Your NFTs are not lost. All the instructions are coming out in 24 hours once again in all the groups and social media channels. Még egyszer, nagyon sokan írtatok ugye a különböző felületekre a supportnak is, hogy kiraktam a MetaMaskra, nem látom, nagyon fontos, nem vesztek el a kihelyezett NFT-k, de 24 órán belül az összes létező csatornán küldeni fogjuk az útmutatókat, tehát kérlek, pici türelmet, senkinek semmilyen nem fog elveszni, és látni fogjátok, kaptok hozzá útmutatót, tehát nem szükséges írni, a Telegramon és az összes csoportos kommunikációban ki fog menni az útmutató. Option number 2, you download the FlipMe application, you withdraw the NFT straight to your FlipMe app, and you don't need to use this interface because it automatically displays you all your NFTs. A második opció, hogy egyenesen a FlipMe tárcádba helyezed ki, tehát bárki le tudja tölteni, ugye mindkét
a Google Play és az App Store-on is keresztül, maga letöltés ingyenes, és ha kihelyezed a FlipMe tárcádba, akkor nem kell semmilyen külső weboldallal összekapcsolni, ott teljes mértékben minden világosan látható. Question number 2. Staking hubs, NFTs, they disappear on transfer. First of all, these staking hubs are not disappearing. Once again, as we said before, if you withdraw it straight to your MetaMask, you need to use the interface or the website that it displays all of your NFTs. A második kérdés, ami érkezett, hogy a Staking Hub kihelyezést követően maga a Staking Hub NFT eltűnt. Még egyszer szeretnénk hangsúlyozni, semmi nem tud eltűnni a blokkláncon, nem tűnt el, aki MetaMaskba helyezte át a webirodából, ezzel az imént bemutatott weboldallal, ami külön erre lett fejlesztve, hogy látható legyen, össze kell kapcsolni, és utána látható lesz, de kérlek még egy picit türelmet, nem szükséges írni, jönni fog az útmutató, tehát csak azt szeretnénk elmondani, hogy mindenki nyugodt lehet, nem tűntek el az NFT-k. Ladies and gentlemen, in the last 3 weeks, we experienced that sometimes you don't see the balance either in your staking hub, either in your other product. Once again, it's nothing wrong. Matthias, can you please explain what was going on in the last 3-4 weeks? Why sometimes the balances are not displayed? Az elmúlt pár hétben ugye ezt is kérdeztétek, hogy az egyenlegek a különböző NFT-kben nullák voltak, nem volt helyes, stb. Matthiást kérte Domen, hogy magyarázza el nektek, hogy mindenki nyugodt tudjon lenni, hogy miért történt ez, és hogy gyakorlatilag valójában a háttérben minden helyes. So first of all, our primary concern is always the blockchain. So blockchain is the source of information for everything. So this is our primary concern. Of course, in the last, as you have seen, there was certain times where the balances, the rewards, and stuff like that was not seen. However, have in mind that the base or the source of information, source of truth for all of this rewards and staking hubs and everything is the blockchain. So this is one thing we are keeping keeping functional 100% all of the time. So there was never so far any breach of any information or any loss of any information. Jó, tehát elsődlegesen azt szeretném kihangsúlyozni, hogy az összes információnak a forrása az maga az Ultronnak a blokklánca, tehát soha nem volt idáig probléma, hogy ott bármi hibás lett volna, tehát az elsődleges ugye figyelem, központ az mindig a blokklánc, és ott viszont helyesen megtalálható minden pillanatban minden. However, because blockchain is not a very user-friendly source of information, we have services between blockchain and the user view, which are actually feeding this or translating or let's say sometimes calculating this information toward the user. So how to show it more easier and how to show it more, logical for the user. So these services have gone into a big upgrade in the last 2 weeks. We have yesterday concluded, actually it was day before yesterday, but yesterday it was the actual shutdown of the old ones, of the old services. And from here on, I don't expect any bigger, blackouts or any bigger lacks of information on the display. Oké, tehát önmagában a blokkláncon ugye minden helyesen ott van, tehát ott nem hiányozhat semmi. Ugyanakkor maga a blokklánc, bármennyire felhasználó barátnak tűnik az a blokklánc, amivel mi együtt dolgoztunk, ennek ellenére nem felhasználó barát általában, és az mindig kihívás, hogy az információ, ami ott van, olyan szolgáltatást tudjunk lefejleszteni, ami magát
az információt a felhasználók számára érthetően, logikusan, egyszerűen mutatja meg. Idáig használtunk egy szolgáltatást, amin ugye sokat dolgoztunk, de mivel megjelentek ezek az elakadások, az elmúlt 2 hétben egy óriási frissítés volt, és egy új fejlesztést integrálunk, és a tegnap fejeztük be ezt az egészet, a tegnap zártuk le a régi szolgáltatást, ami az is saját volt, és mától kezdve ugye ez az új szolgáltatás, ami a kijelzést segíti a felhasználók, azaz számunkra életbe lép, innentől kezdve arra számítok, hogy nem lesznek ilyen jellegű hibák, tehát minden helyesen értelmezhető és látható lesz. So I will not go into, Kubernetes and clusters and stuff like that, but I will tell you that the last upgrade was actually one of the biggest upgrades from the beginning of the blockchain. Because blockchain now has been in operation for more than 3 years. So this was actually in these 3 years was one of the biggest upgrades of the services of display services for the blockchain. Jó, tehát nyilván nem fogok technikai adatokba belemenni, de egyet el kell mondanom, hogy szeretném kihangsúlyozni, hogy ez a legutóbbi frissítés, ez egy óriási frissítés volt. Tudjuk, hogy ez a blokklánc most már több mint 3 éve működik és él, és a 3 év, tehát amióta létezik, ez volt a legnagyobb frissítés, ugye ennek a szolgáltatásnak a frissítése, ami önmagában lehetővé teszi, hogy az adatot, ami a blokkláncon fut, magát a felhasználók értelmezni, azaz látni tudják. Before we move on, quick question. What customers can do in case if tomorrow or maybe in the near future they will not see any balance? Is there any reason for panic or they just need to wait and through the support ticket report the problem? Egy kérdést szeretne itt a lekerekítés kapcsán tenni, hogyha továbbra is valakik, annak ellenére, hogy nem kellene, hogy jelentkezzen ilyen hiba, hogy nem látom az egyenlegemet, ha mégis valaki értelmez, vagy érzékel ilyet, akkor mit kell tennie? Kell-e aggódnia, kell-e pánikolnia, vagy csak várjon nyugodtan, és esetleg, hogyha fennáll hosszabb ideig, akkor a supportnak jelezze, de kérlek várjatok egy pár napig, de előbb hallgassuk meg a választ. So in development, we have a saying which says we can be on a meeting or we can work. So on our side, every time I will always ask people to not panic, always say go through support, because usually what we are seeing, or any kind of error that somebody is seeing, we see it before anybody else. So there are alarms which are going off. Of course, certain errors cannot be resolved in 10 minutes or half an hour. So that's why it takes a little bit longer. However, the data which is feeding, or the database, or the let's say original information cannot be lost, because it's on the blockchain. It has been confirmed by the validators and so on and so on. So there is no reason for panic. What we are trying is always to get it let's say back on track as fast as possible. But in any case, always the course of action, the correct course of action, and the course of action that actually makes our work easier and makes it faster to resolve is go through the support. Support usually has already the information and can respond immediately. Oké, tehát először is szeretném, van a fejlesztőknél egy olyan mondás, hogy ülhetünk meetingekbe, vagy dolgozhatunk. Jó? Tehát a lényeg az egésznek, hogy szeretném még egyszer hangsúlyozni, hogy egyáltalán nem kell semmilyen esetben pánikolni, nincs ok aggodalomra. Az adatbázis, ami a blokkláncon van, nem veszhet el, ez teljesen biztonságosan működik, validátorok vannak, tehát nincs olyan, hogy bármilyen adat elvész. Abban az esetben, amennyiben mégis valaki érzékel kijelző problémát, akkor csak és kizárólag annyit érdemes tenni, hogy jelezzétek, hogyha
nagyon türelmetlenek vagytok a supportnak, de mi fejlesztők már előre látunk minden olyan problémát, amit ti még nem érzekeltek, hiszen a fejlesztés közben rengeteg ugye érzékelő van beállítva, de vannak olyan problémák, amit nem tudunk 5 perc vagy fél óra alatt megoldani, és még egyszer arra kérek mindenkit, hogy nehogy megijedjen, semmi olyan dolog nem fog történni, amivel elveszhet az adat, mindig azon vagyunk, hogyha előre nem várt probléma van, hogy a lehető leggyorsabban megoldjuk, és a support mindig kap tőlünk információt, tehát mire ti jelzitek, addigra valószínűleg már a válasz is megvan rá, úgyhogy az az optimális, hogyha a csoportokon keresztül megvárjátok, amíg kommunikálunk veletek. Matthias, thank you. Let's go to the next question. Educational videos are nowhere. Következő fontos kérdés, hogy maguk az oktató videók nem érkeztek meg, tehát nincsenek jelen pillanatban. Now, first of all, we had a few challenges, of course, with our production team. I need to be honest. Then we find the temporary solution. And from today's on, we are having the videos, how to work with the FlipMe, how to work with the FinUp. They are very, very simple videos. Once we will establish the official media channels, there are going to be also the professional ones. But now you have all the informations how to either use the FlipMe or how to either use the FinUp platform. Jó, tehát ahhoz, hogy megértsétek, hogy miért van csúszás a videókkal, őszintén el kell mondanom, volt némi kihívás a produkciós csapattal, de megtaláltuk a megoldást, tehát a mai nappal elkészültek ugye a videók, az első útmutatók, hogy konkrétan lépésről lépésre magát a FlipMe-t az hogy kell használni, ebbe beleértve az első lépésektől a magát a konkrét használatig, és a FinUp kapcsán is, és abban a pillanatban, amikor meg lesznek a hivatalos kommunikációs csatornák ehhez kifejezetten, akkor minden oda is fel lesz töltve. From where do we get these videos right now, before the official... Right now, I will put it inside of our chat, and literally tomorrow morning, the link is going to be provided all our social media channels inside of all the WhatsApp groups. Once again, these are the basic videos, so you understand how everything works. Later on, when we set up everything with the production team, of course, we will prepare the videos way more in details in the multiple languages. For now, this is more than enough how to perfectly manage FinUp or FlipMe application. Oké, tehát ebben a pillanatban ugye berakta már a linket ide a chatbe, de holnap reggel megkapjátok ugye rajtunk keresztül, a supporton keresztül és a csoportokban, illetve a Telegram csatornára is ki lesznek posztolva. Egyelőre ezek az első, a két ugye applikáció maga a FlipMe és a FinUp teljes részletes útmutatója, hogy ezt tudjátok, hogy miként kell használni, és aztán érkeznek a további útmutató videók is. Now, when we are speaking about the transfers, if something is not working, here I got the message, support doesn't reply. And first of all, on this call, we are having Gabriela, we have beautiful Olivia, we have we had an optimization, we can say it loud and clear, optimization in all the processes, but once again, the support team is back on track completely. When we are speaking about the FinUp, everything is cleared up. There is no more tickets over there. Now the team is focusing on the general, the Mavi Global. And once again, I believe that in the next days, we will catch up all the open support tickets. Tehát valaki azt írta, hogy a support nem válaszol a kérdésekre. Itt van kolléganőm Olivia is, és azt is tudnotok kell, hogy egy nevezzük, hogy optimalizálási folyamaton ment át a support csapat is, akik háttérben a levelezéssel foglalkoznak. Minden, ami FinUp-pal kapcsolatos, már megválaszolásra került, és most elkezdtek fókuszálni mindenre, ami a Mavival kapcsolatos, ebbe beleértve az áthelyezések is, de a következő napokban minden, amivel el vannak maradva, természetesen meg lesz válaszolva. I know Matthias is right now in the middle of the meeting. That's why before we leave him, I have for him only
3 questions. Now I have multiple questions. I will skip some of them. This one are strictly related for the integrations and of course the communication. Matjaž, Big Whale as a platform, when launch, and when we are speaking about the payout is in the next month and a half. This we'll know, but when is the launch of the Big Whale? How it works technically, when everything is gonna be ready for the official launch? Tehát tudom, hogy Matjaž egy meetingnek a közepén van, ez azt jelenti, hogy akkor nem dolgozik. So if you are in a meeting, you are not working, it means. De azt szeretném megkérdezni, néhány kérdést most itt átugrok, amit én fogok megválaszolni, de amíg még Matjažt igénybe tudjuk venni, szeretnénk megkérdezni tőle, hogy a Big Whale Launchpad akkor mikor fog elindulni, hogyan fog ez technikailag működni, mire számíthatunk, mert ugye a 1,5 hónap múlva van a következő Big Whale kifizetés is, de ez elsősorban akkor a magával, a Launchpad indulásával kapcsolatosan, hogy mire számíthatunk. So basically, the development for the Big Whale Launchpad has been completed. We have pushed the Launchpad to production. I mean, me personally, I'm expecting that within the next week or maybe 10 days, the first tokens should be launched. Now, regarding the whole schedule, this is more of a marketing question. So it's not that much dependent on me. As far as development goes, things have been completed. The launchpad is ready to go. It is published. So basically, from our side, things are working, operational, tested, and ready to play. Tehát a fejlesztési oldalról teljesen befejeztük magának a Launchpadnek a fejlesztését. Ugye arra számítok, hogy az elkövetkező 1 hét, maximum 10 napon belül az első tokent elindítsák a Launchpaden. Ugye maga az ütemezés az most már nem fejlesztési szempontból várat magára, vagy nem tőlem függ, hanem inkább marketing szempontból, ez nem az én asztalom, de nagyjából készen van, ott is, ha jól értettem minden, és még egyszer mondom, hogy a fejlesztői oldalról készen van, le lett tesztelve, úgyhogy abszolút indulás és start vagy rajt szalagnál áll, úgyhogy várható hamarosan. So maybe I will just add one more thing. It's not only marketing, it's also the situation on the market. So what is the current status as far as I understand, but this is not my department, so I don't want to give any false information when and how they want to launch the first coin and how they want to continue with the marketing of it, marketing in sense of placement of it to other platforms and all of this stuff. Ki szeretném egészíteni azzal, hogy azért ne félre tájékoztassak senkit, vagy ne értelmezze senki félre, hogy nem csak marketing önmagában az ütemezésnek az egyik feltétele, hanem ugye a jelenlegi piaci helyzet kapcsán is vártak, vagy várnak a megfelelő időpontra, ugye a token elindítása kapcsán, tehát ez egy összetettebb dolog, de készen áll, még egyszer mondjuk, úgyhogy hamarosan várható, de nem szeretnék pontos napot mondani, mert nem szeretném, ha valaki ezt készpénznek venné, vagy úgy értelmezni, hogy félretájékoztatom az indulás napja kapcsán. 2 more questions for Matjaž. Question number 1. The FlipMe situation. First of all, congratulations for the successful integration of the second partner. Once again, everyone who is diamond and above can activate the virtual card. Everyone who purchased the card, the virtual one, has already eligible to activate it inside of the Mavi Global back office. What's the FlipMe situation? How everything went? Where everything is going? Utolsó 2 kérdés gyorsan Matjažnak, hogy engedjük el. Először is szeretnék gratulálni a FlipMe kapcsán, hogy milyen fantasztikusan indult, és a második partner integrációja kapcsán is minden elismerésünk, mindenki, aki gyémánt és fölötte már fizikai kártyát is megkapta, készen áll az aktiválásra, illetve mindenkinek, akinek a virtuális kártya jogosultsága van, már aktiválható, úgyhogy szeretnénk megkérdezni, hogy mi a helyzet a FlipMe-vel, illetve merre tart.
Thank you, Doman. Yes, I consider it also personally a big success that we managed to push through everything that we started with. Of course, well, the road was not so smooth. It was a little bit bumpy, and of course, again, here I would use the opportunity to thank everybody for the patience, for the waiting. Let me say that we have proven the principle on which FlipMe is working, and we have proven it in real time. And now it's just a matter of expansion, matter of new users and new service providers and new solutions which we are implementing. Tehát jó, először is szeretném Domenem megköszönni, hogy erről is beszélünk. Jó magam is óriási sikernek könyvelem el az eddigi előrelépést. Nem volt könnyű az út, elég göröngyös volt, de szeretném én is megköszönni mindenkinek a türelmét, és bebizonyosodott, hogy a FlipMe-nek az elmélete, ami alapján ez fel van építve, az működik. Most már a partnerek is csatlakozni fognak, már csak felhasználó közösség növekedése, új partnerek behozatala, ezen múlik az, hogy tényleg arra a méretre nőjünk, ami a konkrét célunk. So basically what I can say, sorry, Doman, basically what I can say, we have passed all of the regulatory, we have passed legal situation, we have passed, I would say, App Store requirements, we have passed service providers requirements. So we have passed all of the let's say requirements which enable us to actually come to implement new service providers easier and easier, and this is actually just a proof of concept so far. And the next, I mean, from here on, it's expansion and increasing of use and increasing of volume and increasing of partners. Tehát ugye túl tudtunk jutni az összes szabályzáson, az összes jogi szerven, az App Store-nak a nagyon szigorú szabályzásán, tehát ahhoz, hogy jóvá hagyják a különböző szolgáltatóknak az elvárásain, úgyhogy minden tökéletesen működött, most már csak az áll előttünk, hogy egyre többen használják, egyre több szolgáltató legyen, hogy teljes mértékben azon az úton vagyunk, amit elterveztünk. Matthias, the card has got 0 monthly cost, so the card on a monthly basis is for free for now, for the entire year, for the entire Mavi Global organization. The only fee that it's paid, it's 2.5% top-up fee, correct? Ugye a kártya mindenkinek, a teljes Mavi Global közösség számára, aki hozzáfér, megvásárolta, megkapta, erre az első évre a havi költség 0, azaz 0 forintba kerül a kártyadíj. Egyetlen díja van, az ugye a feltöltés, tehát az úgynevezett top-up, ami nagyon-nagyon kedvező a piachoz képest, 2,5%. Mátyás, jól értettem ezt az egészet? Is it correct? Yes. I think we are, in sense of cost, currently one of the industry leading low cost or better the most economic cards on the market. Igen, helyes az információ, és azt gondolom, hogy az iparágnak az egyik vezető, legalacsonyabb költségű szolgáltatója vagyunk, vagy a legalacsonyabbak között, tehát a top 3-ban benne. I already encourage everyone, ladies and gentlemen, every Tuesday, 8 p.m. Dubai time, 6 p.m. Central European time, in order to get the latest news and updates. The call next week will not gonna happen because I go for a vacation after 2.5 years. That's why we will encourage the other Mavi members to join the call. But, however, a final question. One of the questions, Matthias, I know that on a daily basis you are in a communication because of the FlipMe, because everything is running on top of the chain.
Ultron as a company, what they do? Question number one. And do they develop or I will not continue? So what's the situation with the Ultron team, with the developers? I know that there are some rumors and some kind of speculations out there. Are they busy or you are keeping them busy? How it works? What's the situation with them? Just let me translate fast. Tehát a FlipMe kapcsán mindenkit arra bátorítok továbbra is, hogy keddenként délután 6-tól kövesse a hívásokat, a FlipMe heti vállalati hívásokat. Jövő héten nem lesz, tehát 2 hét múlva, mert Domen is végre közel 3 év után elmegy egy pár nap szabadságra, de az utolsó kérdésem Mátyás felé, hogy az Ultronnal, mint blokklánca, hiszen ő kapcsolatban van az összes fejlesztői csoport a projektekkel, mi történik? Mert voltak olyan pletykák, hogy hát sehol nincsenek, hogy akkor ők most valójában elfoglaltak, vagy így elkezdtek elpárologni. Mátyás, mit tudsz róla? Te tartod ilyen elfoglaltként őket, hogy nem tudnak egy hívásra se jönni? So Domen, first of all, you said you are going on vacation. I think I don't have so good English, so I don't know what vacation means. So please translate it to me. That's number one. And of course, everybody is working hard. Guys are not on vacation, definitely. As we said, the last, let's say, 2-3 weeks was really, pardon my French, but shitload of work with the upgrade, with everything. And of course, with the development, for example, the big weight launchpad, the transferability of staking hubs, and so on and so on. And I think we are just clearing the to-do list one by one. Well, I don't see in very near future a long vacation or something like that for us. Elnézést kérek Domentől, de az, hogy vacation, hogy szabadság, nem értem, jobb lenne, hogyha nekem elmagyaráznám, mert hogy nem voltam szabadságon nem tudom mióta, és az Ultron kapcsán pedig szeretném elmondani mindenkinek, hogy elnézést a kifejezését, de rohadt sok meló volt az elmúlt időben. Az elmúlt 3 hétben valószínűleg senki nem aludt, mert először is a kihelyezhetőség és a FlipMe-be ez az egész, ugye az Ultronnal közösen történik, tehát elképesztő munka, ők se alszanak, nem hogy vakációról beszélnünk, úgyhogy minden abba az irányba megy, ahová kell, egyáltalán nem tűntek el, egyszerűen csak a sok tennivalót, ami felhalmozódott, ugye próbálják kipipálni, hogy végre utolérjék ők is magukat. Matthias, thank you very much. If you are still with us on the call, let's send some like button for our Matthias. Küldjetek néhány szívecskét Matthiasnak, mert megérdemli. Köszönjük szépen, hogy itt volt. Hogyha még itt vagytok velünk, akkor küldjetek néhány szívet. Valamit. Guys, we are in big trouble. So let's better to share some love, some reaction and so on. Egy kis szeretetet, valami reakciót köszönjük Matthiasnak. Elképesztő mesterelme, és mindenkinek megtiszteltetés, hogy itt van velünk. Köszönjük, thank you, Matthias. Everybody loves you, of course. Okay. You get more hearts than Domen usually, so you of course, he's more experienced. It's normal. This is brutally. You are more beautiful. Matthias, thank you so much. Thank you so much. Köszönjük szépen Matthiasnak. Thank you. Thank you. Now, there is one thing. There is one thing that everyone, that from the bottom of my heart, that everyone literally understand. Van egy dolog, amit szeretnék a szívem legmélyéről, hogyha mindenki megértene. When our last meeting, I remember it was a private meeting at the Revolution event in March, and in March, 6 months ago, 1.5 years ago, everything was a vision, everything was a presentation. Emlékeztek a legutóbb, amikor ott voltam veletek egy csapat meetingen, az közösen a Revolutionnal volt, a márciusi Revolutioni nagy rendezvényünkön, ugye az nem központi rendezvény volt, és el kell mondanom, hogy 6 hónappal, meg 1,5 évvel ezelőtt minden szó szerint csak egy vízió volt. We are now a few weeks with the FlipMe, with the card provider, with the product that we can share all around the globe. We are just a few weeks on the market.
I understand your concern. I understand your frustration. But after the successful pre-sale, after a long time of waiting, now we are finally alive. De ugye láthatjátok, hogy a FlipMe, FinUp és az összes projekt, ami elindul, még csak pár hete, de végre elindultak, kint vannak a piacon, megértem, hogyha frusztráltak az emberek, meg türelmetlenek, de tényleg végre elindult minden, itt van és él. In front of me on this call, there is 717 highly educated people, and I know that you understand that once the product is out, now it's time to expand. Now it's time to explode. Now it's time to show it all around the globe. Tehát 719 ember van itt a híváson, biztosan vagyok benne, tudom, hogy ez igen képzett csapat áll előttem virtuálisan, és biztos vagyok benne hogy azt is értitek, hogy most, hogy végre készen vannak a termékek, itt az ideje annak, hogy előre menjünk, hogy berobbanjon ez az egész. Will there be problems in the future? Definitely. Will there be struggles? Definitely. But we have a product live. Now we have time for the mass expansion of the product all around the globe. Lesznek a jövőben még kihívások? Hát hogy a viharban lennének, mindig is lesznek, de van termékünk, elindult, igen, úgyhogy tényleg eljött az ideje a tömegfelhasználásnak az, hogy tényleg mindenhová eljuttassuk ezt. Now, we didn't ask Matthias how many downloads. I tell you, almost 10,000 downloads happened before the integration with the Mavi users. Tehát mielőtt a Mavi felhasználók ugye pár napja megkapták a lehetőséget, hogy a kártyájukat aktiválják a FlipMe-n belül, ez előtt, tehát rajtuk kívül, Matthias, nem kérdeztem meg, hogy hol tartunk, közel 10 000 letöltés volt ugye a két storeból, úgyhogy elképesztő mennyiségű felhasználó van már most a FlipMe applikációban. Now we can easily scale to 25,000. The next mile is 50,000, and then we are on 100,000 users. És ez nagyon gyorsan fel tud nőni, ugye most, ahogy elkezdjük aktiválni a 25 000-re, az simán meg tud duplázódni, és gyorsan el tudjuk a 100 000 felhasználót érni. Now, why am I telling you all these facts and all these numbers? Because this is contributing for the big whale payout. Miért beszélek ezekről a számokról, ezekről a tényekről? Azért, mert minden esetben az összes tranzakció hozzájárul a Big Whale rendszeres kifizetésekhez. If we will stay with 10,000 downloads, the payout's gonna be small if we want it or not. Ha csak 10 000 felhasználónál megragadna ugye a felhasználók száma, akkor ha akarjuk, ha nem, önmagában ez nem tud nagy összeggel hozzájárulni, tehát kicsi marad a kifizetés, ha akarjuk, ha nem. If I open the new restaurant and every day I have 5 guests, I will die 3 to 6 months from now. Tehát nyilvánvalóan, hogyha a hétköznapi dologról beszélünk, megnyitok egy éttermet, és minden nap csak 5 ember jön, akkor 6 hónapon belül, 3-6 hónapon belül le is húzhatom a rólót. But if I do the promotion, if I do action, if I do different kind of incentives, if I try to attract, now we have opportunity to attract, then we can definitely go on the next level. De hogyha elkezdem azt reklámozni, mindenféle promóciókat csinálok, mindenféle dologgal ösztönzöm a vendégeket, a felhasználókat, hogy ide jöjjenek, akkor ez elindulhat, és a következő szintre tud fellépni. The second company that it will contribute for the payouts is the FinUp. A második vállalat projekt, ami hozzá fog a FinUp a Big Whale kifizetésekhez járulni, az maga a FinUp. Raise up your hand or type 555 if you earn money with the Big Whale strategy that it was successfully closed, or type 555 if you went out with 100% secure deposit outside of the FinUp platform. Tehát írjátok be a chatbe 555, hogyha
pozitívan szálltatok ki a FlipMe-nak a Big Bill stratégiájából, hogyha volt benne profitotok, és úgy tudtátok lezárni. The worst case scenario was zero. A legrosszabb esetben is ugye visszakaptad a pénzedet, elképesztő mennyiségű, mindenki. The worst case scenario was zero. The best case Tehát scenario az was volt, 5%. nagyon-nagyon kevés ember volt, aki csak annyit vett ki, amennyit betett, de hogy nagyon sokan elég látványos profittal tudták lezárni. We had a promotion. It was successful. We fulfill. Now we are moving on. Tehát volt egy promóciónk, ugye ez a betétvédet, ezt lezártuk, és most megyünk tovább. We added the FinUp as a company. They didn't sleep. They didn't wait. They were looking for the different kind of traders inside of the industry, and they introduced the two new trading strategies, Binance Core and Delta. A FinUp csapata sem aludt ez idő alatt, nem a csodára várt, hanem rengeteget tárgyalt, keresték az új partnereket, akik ezen a piacon tudnak trédelni, új portfóliókat, és sikeresen együttműködésre léptek azokkal, akik most a Binance Core és what's the name of the other? Delta Max. A Delta Max két új trading stratégiát beintegrálták. So FlipMe launched and they are expanding. De FlipMe is új dolgot indult el, és bővít. FinUp is adding two new trading strategies and they are expanding. Tehát a FinUp is hozott két új stratégiát, és bővül, azaz növekszik. And as well, the Ultron Foundation, after months and months of developing, they are developing, and now they are before the launch of different kind of applications connected to Ultron chain. Ugyanígy az Ultron sem alszik egyáltalán, hónapok kőkemény fejlesztése eredményeként hamarosan új applikációkat fognak elindítani, tehát készen állnak, hogy újabb termékeket hozzanak ide nektek. What's the staking hub future? It's simple. After 5 years, all the coins are yours. The question is, how big community after 5 years and how many applications is gonna be after 5 years connected to UL Ultron Layer 1 blockchain? Mi a staking hub jövője? Semmi nem változott. 5. évtől ugye 100%-ban, amit összegyűjtöttél a jutalmakkal együtt, az a tiéd. Az a kérdés, hogy mekkorára tudunk nőni, és mennyi applikáció lesz még ebben a hátralevő több mint 2 évben, ettől függ, hogy hová tart ez az egész. Now, I will go now back to the questions. We go to the final 4. Support is not weak. Support is overloaded. So please send to our ladies a few hearts as a warm welcome for all the hard work that they are doing for us. Szeretném az utolsó 4 kérdést feltenni, és először is azzal szeretném kezdeni, hogy nem esik jól, hogy azt írjátok, hogy a support az gyenge, mert egyáltalán nincs, csak elképesztően nem gyenge, hanem elképesztően túl van terhelve, és szeretném, hogyha hálából néhány szívat küldenétek. Nem tudom, ki volt ez a nagyon kedves, aki ilyet ír, de köszönjük szépen. So once again, if we will keep our support ladies safe, comfortable, willing to solve our challenges with all our partners, they will stay with us. We need to keep them safe. We need to keep them, how I can say, I will not say super busy, but we need to protect them. Tehát, hogyha egy picit hozzájárulnátok, hogy a biztonságban érezzék magukat azok, akik a supportban dolgoznak, és egy kis hálát kimutatni, akkor itt maradnak a hölgyek továbbra is, mert kapunk kígyót, békát, de kedvességet nem sokat. The ladies, you get the most hearts, even me, more than me and Matthias. Yes, from some people, yes, and we really appreciate. Everyone loves you all. Everyone loves you all. We love them anyways. Okay, first of all, last 3 questions.
NFT transfers. Köszönjük szépen mindenkinek, aki szíveket küldött, nagyon hálásak vagyunk. We make them cry. Szépen. Be proud of them. Send them even more. We make them cry. It's fine. This is fine. These are the tears of joy. Final 3 questions. Az utolsó 3 kérdés. Okay, final 3 questions. NFT transfers, disappearing of the ULXs. These are the challenges that we have as a company, and it's not in our favor. The company is losing the most credibility out there. Disappearing of ULXs. Yeah, if something is not appearing and problems with the display and yada yada. You understand? So as a company, in the past few weeks, we had a few challenges. Okay. And as a company, we are losing the most. Yeah, okay. I just couldn't get the question. Okay, tehát sokan azt mondták, hogy helyezik az NFT-üket, és hogy akkor eltűnnek coinok, vagy valami. Rengeteg kihívással kellett szembenéznünk, láthatjátok. Tehát mi vállalatként veszítünk a legtöbbet azzal, hogyha az emberek azt gondolják, hogy eltűnik valami. Different kind of challenges. Once again, that's why I invited Mr. Matias on today's call. These guys are not sleeping because they are taking care, and I promise you that sooner or later, all the bugs will disappear and we can literally focus on the distribution of our products and our commitment, expanding our community. Tehát szeretném, hogyha éreznétek, hogy Mátyást is azért hívtam, hogy megértsétek, hogy mi volt a háttérben, egyáltalán nem tűnik el semmi, minden biztonságban van, és egyáltalán a fejlesztők és a különböző projektnek a csapatai nem alszanak, sőt egyáltalán nem tudom, hogyha tudnak enni, mindenki keményen dolgozik, hogy haladjunk előre, és abba az irányba menjünk, amit közösen megterveztünk. Right now on this call, a part of the team is uploading the videos, everything about the FinApp. They will expand the FlipMe. You will have the basic tutorials how to handle all these applications. Tehát mi alatt most ez a hívás van, már a produkciós csapat azon dolgozik, hogy feltöltsék az útmutató videókat, ugye az első adagokat, az alap infót, ugye a FlipMe-ről és a FinAppról is, hogy hogyan kell ezeket használni, és hamarosan érkezik a többi tutorial, azaz útmutató videó is. We will make sure that with that kind of course, we will give you way more clear picture and way more education. If needed, we will organize also educational course, how to set up this, how to do this in order to give you even more informations. Bízunk benne, hogy ezek segíteni fogják azt, hogy mindenki értse, hogy mit kell csinálni, de amennyiben szükséges, majd csinálunk külön hívást magáról az oktatási folyamat, illetve oktatási hívást magáról a folyamatról, hogyha ennek ellenére, hogy jönnek az útmutatók is, tömegesen azt érzik az emberek, hogy nem tudják megfelelően használni. The final thing is no news from the company. Here I would a little bit disagree. If needed, that kind of calls for the Hungarian team, for the Latin America, and for the Central Europe call, if you agree, we can organize, we can plan every 5 to 6 weeks, private call, 1 hour, facts, answering questions in order to give you way more clear picture and the idea where Mavi Global and all our partners are going. If you agree, send some rockets in order just to see if you are interested in. Tehát az utolsó üzenetre szeretnék válaszolni, nem is kérdés, valaki azt írta, hogy semmilyen hír nem kapnak soha a vállalattól. Szeretnék ezzel kapcsolatban a nem egyetértésemet kifejezni, folyamatosan dolgozunk, és folyamatosan vannak a hívások, de amennyiben szeretnétek, 5-6 hetente tudunk ilyen kérdez-felelek hívást csinálni, és küldjetek rakéta jelet, hogyha szeretnétek, hogy legyen ilyen hívás kifejezetten a magyar és a latin-amerikai csapat számára. Várjuk, hogy igen, látom, rengeteg. I will not avoid the last question. Also the ULX price. I will not avoid the last question. Once again,
ULX price is big bullshit. First of all, ULX price is on the open market. Is on the open market. If we manage to achieve the utility with the super notes, with the cashbacks and other projects in order to use the ULX, then we will see the price of the ULX in a completely different level. If we manage to achieve all of it together. Nem szeretném az utolsó megjegyzése figyelmen kívül hagyni, vagy mondatot, amit valaki itt beküldött, hogy az OLX price egy nagy ló kupac, jó, nem szeretném kimondani a szót, ezzel sem értek egyet, teljesen nyílt piacon van az OLX, abban a pillanatban, hogy végre maga a felhasználós hatóságot is el tudjuk érni, ugye most kezdték a szupernódokba feltölteni a kártyánál a cashback program, ez egy teljesen új szintre fogja emelni az egészet. So in behalf of the entire team, I apologize for having that kind of calls after 4 months. Now I promise you that every 5-6 weeks, we will jump on a private call in order to give you a way more clear picture and everyone can feel way more confident for the direction of our company. Úgyhogy még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, és elnézést kérek, hogy az elmúlt több mint 3 hónapban nem volt ilyen privát hívásunk, de megígérem, mert látom, hogy van igény rá, hogy legrosszabb esetben is 5-6 hetente ilyen nagy csapathívást megszervezünk, hogy részletekben menően át tudjam az összes információt külön a csapatnak átadni. My dear audience, my dear production team, and my dear translators, I would like to say köszönöm szépen, thank you very much, muchas gracias por todo, and see you on all the next calls. Kedves közösségi tagok, kedves hallgatók, kedves produkciós csapat és a tolmácsoknak is szeretnénk megköszönni. Köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk a következő híváson. Good night. Thank you, Domen, and we would like to wish you great vacations and see you in 2 weeks. Hi, ciao. Sziasztok, köszönjük mindenkinek, hogy itt voltatok, szép estét, és Domennek kellemes pihenést. 2 hét múlva találkozunk vele a vállalati hívásokon. Thank you, Domen.